Ezt a számot a Dadó Kincsó és a felesége az Ibolya küldik az egyetlen fiúknak, a nenének születésnapja alkalmából, és kívánnak neki nagyon sok boldog születésnapot. Valamint szeretnek kedveskedni még a nenének a két szép gyermeke, az Anhel és az Alisa, és a nenének a felesége, a Klaudia, és kívánnak neki nagyon sok boldog születésnapot. Az Isten hordozza a szent tenyerén a nenét és a családját. Boldog születésnapot, nene! Si Ibolya igen lo saco, Dadó Kincsó igen voy a coi. Que o nene sukársa voy, taj si lenge igen camado, lenge y les alosa sa perdiolar. Voy si amaro sukársa voy, anda y lo parezca más les. Le debles que na isaras, que da samera y cane chaves, le da desco drago krajoroj. Sukár nene, ame tud kamar, sukár nene, anda tu merás, sukár nene, da veše vrš baktalo. Sukár nene, ame tud kamar, sukár nene, anda tu merás, sukár nene, da veše vrš baktalo. A te fiad, a kis Anhel, aki nagyon-nagyon szeret tégedet. A kis Alisa is nagyon boldog szülinapot kíván neked, 100 évig erőben és egészségben. Te vagy nene a büszkeségünk, és mi téged nagyon szeretünk. Olyan hirtelen felnőttél, pedig nem is rég